Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogy az úgynevezett relatív, funkcionális eredetű lábhozkülönbséget hogyan szoktam vizsgálni. A páciens hason fekszik, tapintom a medence területén található tájékozódási pontokat, elsősorban a spinaliasa posterior superiort mindkét oldalon, illetve a keresztcsonti középvonal, crista sacralis mediana vonalában az S2-es csigolya magasságát. Hogyha például azt tapasztalom, hogy a baloldali hátsó felső csípőtövés nyúlványa és az S2-es csigolya magassága egy vonalban van, viszont a jobboldali hátsó felső csípőtövés nyúlványa a vonal felett helyezkedik el, tehát magasabban áll, akkor azt jelenti, hogy a jobboldali csípőlapát előre van fordulva, és a jobb láb relatívan hosszabb. Hogyha viszont azt tapasztalom, hogy a jobboldali hátsó felső csípőtövés nyúlványa a képzeletbeli vonal alatt van, az azt jelenti, hogy a csípőlapát hátra van fordulva, ilyenkor a jobboldali láb az relatívan rövidebb. Ezért a funkcionális eredetű lábhozkülönbséget érdemes korrigálni, mert hogyha régóta fennáll, akkor okozhat térd, csípő vagy akár derékfájdalmat is. Hogyha megtisztelsz a bizalmaddal, várlak szeretettel kezelésemre, ha megosztod a videót, köszönöm szépen!